Na? Na? Jajjaj! Na. Hagyjad, Gabi. Szúr. De édesem! Azt figyeld mennyi? Ő is átgázolt vagy. Először. Aztán megszúrja az orromat. Mindegyik De mi van itt? Kaktusz Hoppá. Jaj. Már tudjuk, melyik szalad bele. Hogy már nem mer közel menni. De aranyos. Jó van, már mindegyik megtaláltam egyik. Egy sorban vannak. Ez hogy kell a francnak ez. Senki nem Hogy valami oda menni. játékszer, aztán egy... Mozog is, meg szúr is, ugrik. Na próbáld meg. Ne félj tőle, gyere oda, ne féljetek tőle. Az itt egy rendes kis, látod, így lehet ilyen finoman is ott közeledni, igen. Finoman közeledjetek, ne féljetek, ez az. Látod, ott is egy barát. Kicsit más neki a gúnyája, mint nektek. Igen, látod, milyen jó. Nagyon jó, hogy Ó, rátalált. jól néz oda ott az óra. Jaj. Igen, van ilyen. Gyertek!